elkezdődött a foci bajnokság, de nyáron mit lehet sportolni? Hát, hogyha van otthon bicikli, akkor jó választás lehet a biciklizés, vagy akár reggel el lehet menni futni. Vagy akár, hogyha vannak otthon barátaid, akkor szívesen lehet focizni velük, vagy bármi görködni, Röplabdázni, rollerezni, gördeszkázni. És úszni? Strandra is lehet Szoktatok menni. úszni? Hát néha. Igen. és a rinya nagyon jó választás. Sőt, a dráva is, igaz? Azért is jó, mert közben tudsz élményfürdőbe is menni, akkor tudsz szórakozni is, de tudsz úszni és sportolni. Igen, mert nálunk hál' Istennek van az a rekreációs központunk, és ott télen-nyáron lehet kint is fürödni. Köszönöm szépen! Nyáron sokat biciklizzetek, mert nagyon jó, és jó sport is egyben.